Oktatási témával megyünk tovább. Szabó Zsuzsa a vendégünk, a Pedagógusok Szakszervezetének elnöke. Kezét csaptam, jó reggelt kívánok. Köszönöm jó reggelt szépen, kívánok. Hogy elfogadta a meghívásunkat. Még mielőtt arról beszélnek, hogy körülbelül önök mit gondolnak arról, hogy szeptemberben hogyan kezdődik el az iskola? Mármint, hogy most tényleg digitális oktatásra kell-e felkészülni, vagy visszatérünk a klasszikus oktatási rendszerhez. Hadd kérdezzem még egyszer önt arról, elnök asszony, hogy nekem a stúdió előterében mondott valami olyasmit, hogy ebben az évben tulajdonképpen ingyen dolgoztak a pedagógusok Magyarországon? Igen. Tehát, hogy nem kaptak fizetést? Fizetést kaptak. Jaj, de jó, már azt hittem, hogy szó szerint jó, kell értenem ez ezt a mondatot. Gyakorlatban mégiscsak így valósult meg, hogy fizetést kaptak, de miért is mondtam én ezt a tételmondatot önnek? Amikor 2014-ben a pedagógusok fizetésének a számítását megváltoztatták, mert addig a minimálbérhez volt kötve, ezt akkor ott elszakították, 101.500 forinton befagyasztották a kollégáink bérét. Mi készítettünk egy bérnyomásmérőt, ahova mindenki fel tudta tölteni a saját adatait, és ebből egyértelműen világosan látszik, hogy akár 4-5 milliót is veszíthetett a kollega 2014-től egészen mostanáig, aznak az évnek a végéig. Tehát 6 év alatt a pedagógusok átlagosan egy évnyi elvesztettek veszítettek egy el. Évnyi Igen. Bért. Ez egy nagyon szemléletes azért, történet. Mert, azért, bocsánat, igen, még egyszer visszakérdezik, de azért, mert hogy máshogy számítják már a pedagógusok bérét, és nem a minimálbérhez hasonlítják, a mindenkori minimálbérhez, mert hogyha most mondjuk a mindenkori, vagy a jelenlegi minimálbérhez számítanak, ami 240... 216.500 forint. 200, jó, 216.000 forint, akkor körülbelül mennyi lenne átlagosan egy pedagógusnak a bére? Hát, jó, nem nem tudom tudjuk. Ezt most önnek megmondani, de ez a mi adatunk nagyon korrekt, hiszen mindenki saját maga töltötte fel. Egy a lényeg, akkor 101.500 forint volt a minimálbér, amiből számították a béreket, ez pedig most lényegesen több. Hogyan tovább? Mert ugye, hogyha a pedagógusok, most ne arra ugyan, hogy ezt mondom, de ugye ebben a stúdióban én több mint 3 éve dolgozom, nagyon sokszor voltak vendégeink a szakszervezeteknek a vezetői, persze attól függ, hogy ki, mert ugye most is ugye lemondott éppen a PDS-nek az elnöke, majd erről is szeretném kérdezni, de ez a fizetés, ez mindig egy ilyen kardinális, érthető módon persze, egy kardinális probléma, és az ember mindig arra gondol, hogyha ennyire megalázóan alacsony a pedagógusok fizetése Magyarországon, akkor hogy nincs semmi, amivel ki tudnák, vagy el tudnák azt érni, hogy emelkedjenek a bérek, vagy még jobban emelkedjenek. Megint egy nagyon szemléletes példát szeretnék bemutatni. A mi fiataljaink, szakszervezeti tagjaink arcukat vállalva Facebookon bemutatták, 5-6 évi tanulás felsőfokú végzettség során mennyi az ők kezdőbérük? 230.000 forint. Na most én erre azt tudom mondani, hogy ebből életutat elindítani nagyon nem lehet, és ugye amikor az életpályát bevezette a kormány, akkor azt mondtuk, hogy hú, végre, és minimálbérhez kötötte a pedagógusok bérének a számítását, azt mondtuk, hogy hú, akkor megoldódott ez a mindenéves cirkusz. Ezt a terhet? Semmi nem oldódott meg, és mi viszi tovább ezt az egész rendszert, az oktatás rendszerét, a pedagógusok hivatástudata, és ezt ékesen bizonyítja a koronavírus idején az oktatásban az otthoni oktatás megvalósítás. Pénteken bejelentette az államtitkár úr, hogy home office-ban dolgozik a pedagógus társadalom és a diákság, hétfőre felállt a rendszer, de nem azért, mert le volt szabályozva, és megkaptak minden eszközt és minden muníciót és tudást, hanem azért, mert a hivatástudatából eredően egész hétvégén azon gondolkodtak a kollégáink, hogyan tudják megoldani a helyzetet. De ez a hivatástudat azért szerencsére mondom, és ezt elismerésképpen is, ugyanúgy vonatkozik az egészségügyben dolgozókra, mentősökre, egyetemén, tehát mindenkire, aki a koronavírus idején egyik napról a másik napra máshogy kellett éljen, és máshogy kellett végezzen mondjuk a munkáját. Összességében, ha már ezt a témát felhozta elnök asszony, hogyan látja, hogyan működött ez a rendszer? Mert az ellenzéki politikusok tudja, mindig azt mondják, hogy ez úgy volt pocsék, ahogy volt, a kormány nem csinált semmit, nem készített fel semmit. Önök pedagógusok hogyan látják ezt, hogy a digitális oktatásra való átállás az ebben a helyzetben jól vizsgázott, vagy azért még van mit tenni? Kimondhatom azt, hogy a körülményekhez képest jól vizsgázott, hiszen előtte nem volt semmilyen tapasztalat, és nem volt semmihez viszonyítható állapot, hogy hogyan kell ezt megvalósítani. Voltak kollégák, akiknek az eszköztárában ott volt, mint módszertan, de nem volt általános. Ez akkor azt jelenti, hogy most, hogyha ősszel mondjuk valami miatt mégis digitális oktatásra kezdődne a tanév, akkor már gördülékenyebben menne minden? Legalább lenne tapasztalat, és tudnánk, hogy milyen túlkapások voltak a rendszerben, és mi volt az, amit meg lehet őrizni, és fel lehet használni. De mondok egy fontos információt. Igen.
A kormány 2016-ban elkészített egy digitális oktatási stratégiát. Igen. Ezt a stratégiát 2019-ben kellett volna bevezetni, ami nem történt meg. Ott viszont ki volt dolgozva, hogy az internet használat, a digitális tananyagtartalmak, még az felelteti számonkérésnek a rendszere is ki volt dolgozva. Ha ezt annak idején bevezeték, akkor itt sokkal egyszerűbb a történet, mert van kapaszkodó. Tudja a pedagógus, hogy milyen felületen tudja megvalósítani az oktatást, így viszont a kedves szülők kezdtek megháborodni attól, hogy táblázatot készítettek a gyerekük melyik tanártól, melyik intézményben, milyen platformon fog bármilyen feladatot kapni, ami nagyon-nagyon nehéz volt, és hát az első egy-két hét, mondhatnám az első hónap, az ebben a káoszban telt. Aztán szépen megtanultuk kezelni ezt a történetet, és még egy köszönet a társadalom egészének. Nagyon sok gyereknek nem volt lehetősége bekapcsolódni, mert nem volt eszköze. Nagy cégek és egyének is támogatták a diákokat, és én azt gondolom, ez egy gyönyörű gesztus volt. Ennek köszönhetően be tudtuk fejezni a tanévet és a PS-nek. Ez volt az egyetlen egy célja, sikeres tanévzárás, és az érettségizők le tudjanak érettségizni, mert a későbbi életútjukhoz ez nélkülözhetetlen. Összességében azt lehet mondani, hogy egész gördülékenyen ment egyébként az érettségés. Elnök asszony, bocsánat, csak hogy még ugorjunk tovább a másik fontos témánkra, mert azt mondja, most parázsvita van a műsorvezetők között, az a legkevesebb, de itt az iskolaőrökkel kapcsolatos feladatok elvégzése, ami majd szeptembertől lépne érvénybe, az az önök életében milyen gondolatokat vetnek fel, vagy vet fel? Például jónak tartja, hogy lesz iskolaőrség az általános iskoláknál? Több száz iskolánál lesz egyébként. A PSR utasít mindenféle agressziót, legyen ez bármilyen oktatásban érintett szereplő között fennálló probléma. Azt mondjuk, hogy az agressziót magában elutasítjuk, de az agressziónak a kezelése az nem ott kezdődik, hogy iskolaőröket rendelek, vagy kérésre engedélyezek egy-egy intézménybe. Alapvető szociális problémák jelennek meg, a tanulási problémák jelennek meg, a gyerekek túl vannak terhelve, nem tudnak teljesíteni. Nyilvánvalóan egy ilyen helyzetben keletkezik indulat, amit meg. De nem lehet visszatartó erő, hogyha akár a gyerek, egy szülő lát egy iskolaőrt, és akkor tudja azt, hogy nem vághatja pofon mondjuk a másikat, mert ott van az iskolaőr. Ez nem lehet visszatartó erő? Nem olyan, mint amikor megyünk a városban, látjuk, ott van a rendőr, akkor az ember nem csinál hülyeséget. Jó, hát erre azt mondom, hogy van egy iskola, van több tagintézménye, kapott egy iskolaőrt, innentől kezdve valahol van, valahol nincs. Agresszióra nem az a válasz, hogy megüzenem, hogy bilincs van nálam, meg gumibot van nálam. De akkor az önök válasz, elutasítják az iskolaőrséget? Azt mondjuk, ha a tantestület igényli. Ha az intézményvezető úgy dönt a tantestület véleménye alapján, hogy szüksége van rá, mert nem lát más eszközt, akkor ám legyen. De mi azt valljuk, hogy több pedagógiai asszisztens, pszichológus, fejlesztő tanár, szociális munkásra lenne szükség az iskolában. Készítettek. Kezelni kellene ezeket a problémákat, és akkor nem jutnánk odáig, hogy kezelni kell a másik végén a problémát. Értem. Csak azt akartam megkérdezni, hogy esetleg készítettek-e felmérést az iskolák között, hogy hol igénylik, vagy igényelnék az iskolaőröket? Nem, egyelőre nem jutottunk. Július 3-án fogadta el a parlament, annyira közel vagyunk még ehhez, hogy nem tudok önnek erre. No, én elnök asszonnyal ugye már jó párszor találkoztam itt a stúdióban, de azért kíváncsi lennék arra, hogy Szűcs Tamás, nem tudom, hogy milyen viszonyban voltak önök, tartották napi szinten a kapcsolatot, vagy sem, de az ő lemondásának a hátterében egészen pontosan mi áll? Az, hogy mi áll, azt Szűcs Tamás megfogalmazta egy levélben, amit a tagságának címzett. Azt gondolom, ez a döntés biztos, hogy nagyon átgondolt döntés volt, és amit Szűcs Tamás PDS elnöke ebben a levélben megfogalmazott, az teljesen reálisan jellemzi a szakszervezetünk életét és munkáját. Meg kell állapítani sajnos, hogy nem készítettük fel a munkavállalókat a rendszerváltás óta arra, hogy mire jó a szakszervezet. És abban a levélben gyönyörűen látszik, hogy amikor a munkavállalóink, a pedagógusok és a bármilyen oktatásban dolgozó kollega bajba kerül, rögtön tudja, hogy van szakszervezet, de addig, ameddig neki meg kellene szerveznie az életét, és erősítenie kellene a szakszervezetet azzal, hogy ő tagja a szakszervezetnek, és ezáltal erősödik egy szakszervezet, azt már nem vállalja be. Jellemzően nem vállalják a kollégák a konfrontációt, és asztal mellett várnak eredményeket. Csak 5 másodpercben, ön kellően erősnek érzi magát? Igen. Köszönöm szépen, hogy itt volt. Én is köszönöm.